Számítottunk már erre, hogy jön az október, és ugye minden héten, ahogy te is említetted, két mérkőzésünk lesz, hétközben NB1-es meccsek, hétvégén pedig ugye elkezdődnek a Bajnokok Ligája csoportköri meccsek. Hát szerintem nekünk elsősorban ez arról fog szólni, hiszen nem vagyunk nehéz csoportban, hála Istennek, hogy a saját játékunkra figyeljünk és magunkra koncentráljunk, hogy amire kell, készen legyünk. Ugye hétközben majd a Békés Csabával fogtok játszani, idegenben ráadásul, ami azért egy, talán az egyik leghosszabb túra a szezonban. Hogy lehet ezt bírni? Mi az, ami ilyen praktikák vannak egy ilyen hosszú utazás előtt? Hát igen, főleg így, hogy heti két meccsünk lesz, szerintem nagyon fontos így a regeneráció, és erre az edzői stáb is nagyon odafigyel, de ahogy mondod, ez a Békés Csabai túra sose volt kellemes, nagyon hosszú az utazás, ugye a buszozás se kellemes, főleg mérkőzés előtt, de hát ugye ez is hozzátartozik a profi sportolói léthez, hogy ilyen meccsek előtt is tudni kell felkészülni, és hát azon leszünk, hogy megmutassuk, hogy mi vagyunk a Győri Audietó, és ahogy mondtam, a saját játékunkra koncentrálunk. Meg vannak ezek a kis rituálék, amit mondjuk a mérkőzés előtt, mikor buszozol 4-5 órát, és van mondjuk 1-1,5 órát felkészülni a mérkőzésre, akkor így megcsinálsz a mérkőzés előtt? Hát általában igen, tehát hogy ez a zenehallgatás mindig megvan, azok a bizonyos zenék, amiket meccsek előtt például hallgatunk, de inkább a buszon is egymással beszélgetünk, szóval nincsen elzárkózva senki, úgyhogy igazából mondhatni gyorsan el is röppen az a jó pár óra.